Két hölgy a vendégem, hölgyeim és uraim, hogy folytassuk oknyomozó kutatásunkat, hogy mitől javulnak az eredmények, bár különös dolog fog kiderülni, mihelyt túlesünk a bemutatkozáson. A két hölgy közül először a ülés sorrendjében Szabó Barbara, ő a jelenlegi magyar bajnok, és ha jól néztem utána, de javítson ki, hanem hatszoros, ez a hatodik magyar bajnoksága volt. És a másik hölgy, Ster Katalin, aki nem is tudom, négyszer volt magyar bajnok, ugye? Meg még sok minden más, amiről szó kerül. Ami azonban a legérdekesebb, és amire céloztam az elején, hogy különös módon itt azt keresnünk, hogy mitől jobbak az eredmények, speciál, és ezt ne vegye szemrehányásnak, Barbara, de speciál ebben az esetben, a női magasugrás esetében nagyon nehéz lenne a nyomába eredni, mitől jobbak, mert nem jobbak. Ugyanis mind a mai napig 199 cm-es országos csúccsal 34 éve, bocsánat, hogy hölgy jelenlétében mondom, de hát mit lehet tenni? A tények makacs dolgok, ezt mi már tudjuk. Minden esetre, tehát Ster Katalin az országos csúcstartó, ez pedig lenne, ha jól emlékszem, és majd még megteszi a kedvünk egy részletesen, és visszaemlékszik rá. Ezt Milánóban ugrotta, és talán ez volt, igen? Igen, Milánóban. És talán ez volt élete első nagyobb világversenye. Igen. És addig mennyi volt a legjobb eredmény? 191. 190? Igen. Kerek? Kerek 191 volt, igen. Ja, 191? Igen, 191. Hát ez volt akkor a szint, ezzel vittek ki, hogy próbáljuk meg fiatalként. De ez elég ritka dolog. Ma egy versenyen 8 centit javulni, az nagy csodával határos, nem? És hogy áll ezzel Barbara? Tudom, mennyi a legjobbja, de tudja maga is? Hát igen, most ez a tavalyi 194, ez egyébként hasonló, tehát nem tudom, én nagyon nehéznek tartom azt a 8 centis javulást, azért örülnék neki én is, tehát ezről a 194 plusz 8 centi, azért ahhoz még 8 centi, elég jól jönne. Már... Igen, főleg idén az nagyon jól jönne. A kérdésem az is, mert most nem akarom zavarba ejteni azzal, hogy fölálljon, úgyhogy most zavar nélkül, álljon fel egy pillanatra. Álljon fel egy pillanatra. Csak egy pillanat, nem nincs oda kötve, ugye? Szabó Barbara nem nagyon magas. Nem. Ahhoz képest, hogy női magasugró. 173 centi magas vagyok egyébként. Az már egy nagyon magas sudár nő, hát, de speciál a magasugrásban, az szokatlan, nem? Igen, de egyébként voltak, akik... Tehát, mindig ezt jegyzik meg az emberek, ugye, mert tehát abból van több, aki magas, vékony. És volt azért ott, aki alacsonyabb volt, és nem volt annyira, tehát ez inkább ilyen erőteljesebb testalkata volt, mint hogy ilyen nagyon vékony kis piszkafa legyen. Ezek ruganyos volt. Nagyon. Igen, igen, igen. És hát egyébként például ilyen volt Kajsa Bergqvist is a svédektől, ő 175 centi magas volt, hogyha jól tudom. Őhez egyébként nagyon, tehát ilyen 50 kiló körül volt, úgyhogy nagyon-nagyon vékony volt. De magasságra ő se tartozott ahhoz, aki, tehát ilyen nem 180 plusz magas volt, ami egyébként általában szerintem az az átlag, meg azokból van inkább több, aki 180 centi magas fölött. Én próbáltam keresgélni a készülés során a eredményébe. Ez a 194, ez ugyancsak hirtelen jött, hogyha jól néztem. Hát, ettől nem nagyon volt nagyon közelében. Annyira hirtelen egyébként nem, mert én fedett pályán ugrottam abban az évben 193-at, illetve folyamatosan minden versenyen ilyen 90 fölötti, tehát 190-192-ket ugrottam. Nem is mondtam jól, én a 2015-ös évről beszélek, hogy az egy jó év volt, ott lépett nagyot előre. Igen, igen, igen. Igen, hát én nagyon szeretett ott abban az évben, az volt a cél, hogy meglegyem a kvótám, és... arra egyébként eléggé ráfeküdtünk, úgyhogy muszáj volt azt. Ez egy érdekes dolog, hogy ahhoz a
most nem, megint nem szemrehányás, vagy mi, de hogy az embernek a kvóta kell, hogy meglegyen, és akkor másként edz, vagy szorgalmasabb, vagy mi ez a különbség? Nem, hát amit... ettől nem ezek a dolgok változnak, inkább az, hogy akkor tudom, hogy a következő évben a felkészülést azt egy kicsit nyugodtabban, tehát nem kell izgulni azért, hogy idén már meglegyen, most legyen meg a kvótám 3 hónappal az olimpia előtt, és nyugodtabb így a felkészülés az olimpiára. De hogy például. Most nincs semmi sürgősség, meg fenyegető veszély, maga ki úgy készül, ahogy a legideálisabb lehetőség szerint. Igen. És hogy került a magasugráshoz? Bár az alkata, emlékszem. Hát igen, én 178 nem vagyok. Kell, tehát... Nem kell fölállni hozzá. Én azért magasabb vagyok. Mi időnkben is annó volt, akik alacsonyabbak voltak, egy-két ilyen 175-170 centis, és valóban 2 métert lehet ugrani, 170 centivel is. Volt egy görög, meg egy olasz. Hát én a magasugrás sportiskolába jártam, és... Hát ott el kellett dönteni, hogy ki mit fog sportolni. Hát én inkább arra gondoltam, hogy majd inkább a vizes dolgok fele, úszoda, úszás, ilyesmi. De hát mikor meglátott a testnevelő tanárom, többek között Sárosi Ferenc vagy Papp Ildikó volt, akkor azt mondták, hogy ilyen alkatta, biztos, hogy nem fogok én. Igen, nagyon vékony voltam, borzalmas vékony. És hát a több lány volt ilyen alkatú, mint én, és mindenki elment atlétizálni, és hát úgy gondoltam, hogy akkor én is, hát mivel hogy barátnők ott voltak együtt, mégiscsak könnyebb az ilyet elkezdeni, de hát nagyon sokáig, tehát hosszú éveken keresztül nekem a magasugrásos közöm nem volt. Tehát hát. Éppen, hogy befértem a csapatba, akkor még ilyen, hogy utóri olimpia volt, és 4 tusa volt benne, távol, magasugrás, kislabda. Labdadobás. Igen, és akkor mindig én voltam a tartalék, egy ilyen vésztartalék. Na most ez hozzátartozik, hogy akkor mi úgy tanultuk a magasugrás, hogy átlépő, olló, homokba. Na és ez azért elég veszélyes volt, ezek a fém lécekkel, hát én többször sikerült nekem keresztbe törnöm, és engem ez annyira visszataszított, és én féltem. Tehát nekem könyörögni kellett, hogy na most akkor át fogom-e ugrani, vagy nekifutok. És mindig úgy kerültem be a csapatba, hogy valami oknál fogva, és azért úttörő olimpiákon második, harmadik, de kimondottan csak 4 tusa. És én ifi válogatottként is 7 próba, és hát akkor még 5 próba. Ként kerültem be, mert ugye akkor volt a magasugrásból már egy kicsit jobb eredményem, de ez az áttörés ez úgy történt, hogy talán 15 éves koromban átestem a 164 centin egy ilyen valamilyen versenyen Győrbe, sose felejtem el, és akkor hát mondom, hogy ha 164-et én ugrottam 15 évesen, akkor hát ha mégis a magasugrás. 164-jel tehát... Csáki Bolya olimpiát nyert. Igen, igen, de akkor ez nem volt nagy eredmény, akkor voltak nálam sokkal nagyobb tehetségek és ügyesebbek. Aztán így valahogy a magasugrás. Már maga elejétől fogva Fosbury-t ugrott? Igen, én már igen, igen, igen. Tehát semmi ollózás, nem, meg nem, guruló, nem, meg nem tudom. Már nem, mi annak idem, akkor fogtuk. Barbarát nem is kérdezem, tehát nem is látott soha olyat. Nem, hát még egyébként gyerekként mi sokat játszottunk ott a magasugródóban, és akkor voltak ilyen kísérletezések, de versenyen sose próbáltuk meg, hogy akkor ott élesbe is. Az... Mert ott egyébként az alacsonyabb termet még nagyobb hátrány igen, lett volna. Igen. Nos, és aztán, tehát egyszer csak 164 aztán, igen, aztán középiskolában, hogy mégis, mivel, hát akkor a magasugrás, és így kezdtük el a magasugrást, tehát IBV, IFI, EB már magasugróként indultam. És megszerette ezek szerint. Hát sokáig voltak bennem kételyek, tehát azért az hozzátartozik, hogy amikor a 199-et ugrottam, tehát én 18 ugrásom volt. Tehát azért én olyan stresszes versenyző voltam, tehát harmadikra azért is lettem harmadik vele, mert harmadik kísérleten sikerült tulajdonképpen. Tehát nekem mindig az volt a jó, ha sokat ugrok. A mai, azt nézem mostani mai világban, hogy kihagynak, 2-3 ugrás, pihennek, akkor, tehát ilyen taktikai verseny volt. Nekem ez sose jött be. Én elég alacsonyan kezdtem, és nekem kellett, hogy sokat ugorjak. És minden magasságot. Igen, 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 igen. Tehát akkor éreztem jól magam, vagy akkor voltam biztos, akkor javult a technikám jobban, hogyha sokat ugrottam.
Most azt látom, hogy 5-6 ugrás volt. Tehát ami azt jelenti, hogy a nézők nem biztos, hogy mind tudják, azt jelenti, hogy egy előnyt adott a többinek. Igen. Mert a többiek végül is az azonos ugrásnál, tehát ennél 199-nél is, ha harmadikra ugrott, és a másik kettő egyik másodikra, másik meg elsőre. Igen. Ugye? És ezzel nyertek, és lettek arany és ezüst érmesek. De ez a 199, ez ma is nagy eredmény. Hát igen, most világversenyen még azért dobogom. Hát hogy a fenébe, de mennyire? Persze. Nincs is, nem tudom elképzelni, hogy van még atlétikai szám, amelyik ennyire ott maradt volna a 34 év, most már, hát, talán, bocsánat. Talán a Siska Szénének a gátfutás, talán ő van még ott, meg azt hiszem futószámok van. Ja, hát ez a miért, igen. A magyar. Igen, tehát, de a világ is, a világ sem haladt úgy. Igen, tehát igen, ott 2 méter 4, 2 méter 4 között megállt. 2 méter 9 a világcsúcs, igen. Ugye, és az is már nagyon, nagyon régi a Kosztadinova. Én versenyeztem vele. Igen. Érdekes. Mi lehet az oka? Hát azért van egy határ szerintem, egy bizonyos határ, hát amikor már... Hát a többinél úgy tűnik, mintha nem lenne határ. Mert hát, mi minden fejlődik. Jó, mindegy, a 100 méteres síkfutás századokban. Igen. De az is haladt előre, hogy most már nem lehet nagy versenyt nyerni 10 másodpercen kívül. Én azt látom, hogy most azért nagyon sok 2 méteres ugróból van. Tehát azért, hogyha biztos, hogy az első 10-15-ben a világranglistán 2 méterre bent lehet lenni, ezt most nem is tudom. Persze. Ugye? Szerintem nagyon-nagyon simán bent lehet. Mert akkor nem volt sok 2 méter, most nagyon sok 2 méteres ugró van. Tehát ennyit fejlődött, hogy sokan felzárkoztak. Ugyanazt tudják. Igen, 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 igen. És azt nem gondolják, lehet, hogy bebeszélem, hogy azért ebben szerepet játszik az, hogy nagy hirtelennyében, úgy magam elé veszem, nem tudom, jó-e, az atlétikát, ez a magasugrás speciál nagy mértékben idegi sport is. A rúdugrás is, ami igen, azt illeti. De az, hogy figyelem a magasugró nőket, vagy fiúkat, teljesen mindegy. Szóval az, ahogy fölkészül, ami lezajlik, mielőtt nekiveselkedik, tehát elindul, abban is mennyi minden van. Ugye az ember még mulathatna is azon, hogy hallom, hogy mond magának hosszú szövegeket. Igen, nagyon nagy koncentráció kell hozzá. De tehát, hogy ahhoz, hogy neki induljon, ahhoz, hogy kérje azt az ütemes tapsot, amíg jószerivel, ugye, mintha nincsenek beidomítva a nézők, nem mindig felel meg az ő ritmusának, igaz? Igen. És nem is biztos, hogy mindig. Az én időmben még nem volt, tehát akkor még nem tapsoltak. Aha. Mi nem szerettük ezt. Hát, van, aki most se kér egyébként, aha, tehát azért sokan vannak. Megzavarja szerintem azért egy ritmus. Hogyha más a ritmus, meg nem úgy össze-vissza tapsolnak például, akkor az tud zavaró lenni. Hát már nem is lehet követni, igazat szólva, mert ugye egy lassúbb ritmusba indul neki, akkor a jól idomított közönségnek lassabban kéne tapsolni, és ahogy fölgyorsul, ütemesen követni. Igen. Szóval magának tapsolnak? Kér tapsot, ha ugrik? Én szoktam kérni. Világversenyen szerintem kicsit más azért, mert ott, tehát utolsó kísérleteknél inkább. A verseny elején még nem nagyon szoktam kérni, de amikor már olyan tét van például, hogy tudnak segíteni azzal, hogyha szurkolnak, akkor igen. És tudnak segíteni? Aha, igen, azt szokott segíteni. Igen. Tényleg? Hát igen, hogyha nem ilyen össze-vissza a tapsoláson, akkor persze. Igen. És hallja is? Szóval az elején igen, aztán utána az eltűnik, szerintem ez így van jó, hogy ugye amikor már elkezdem a nekifutást, akkor ott nem az mindegy, hogy ki mit csinál. És volt valami ritusuk, amit minden ugrás előtt ugyanúgy végigcsinált? Nekem a melegítésnél. Tehát nekem a melegítésnél sokat kellett ugranom, tehát nekem is nagy magasságra. Tehát mindig kértem, hogy nagy magasságra volt, hogy nagyobbat ugrottam melegítőugrásnál, mint a versenyen. Ilyen is volt, mert kiugrottam, de akkor voltam biztosabb, magabiztosabb, hogyha sokat ugrottam és nagy magasságokra. Szorongós volt? Hát én elég izgulós voltam, tehát nekem aztán, amikor ezt a nagyot ugrottam, dr. Tihanyi József volt az edzőm, ő Hasmánba ugrott, tehát ő hozzá kerültem föl Budapestre, a TF-re,
És igen, tehát izgulós voltam. Tehát a felvételeken, így utólag visszanézve, nagyon koncentrált, de azért is sokat ugrottam harmadikra. Tehát ez azt jelentette, mindig ő azt mondta, hogy annyira tudok figyelni, tehát a mozgásra, hogy csak hát sokat kivett belőlem. Tehát azért ennyi előnyt adni, hogy 18 ugrásom volt nekem, többieknek meg mondjuk azért akkor is 8-10, tehát akkor nem volt divat ez, hogy kihagyjuk meg, taktikázunk, hogy majd én átviszem a harmadik kísérletem. Ez egy pár éve jött be, tehát hogy nem tudom, hogy miért elfáradtok, vagy sok a stressz miatt? Hát vagy... nem tudom, én egyébként szeretem végigugrani. Magasan szoktam kezdeni egyébként viszonylag a többiekhez, ilyen 180 centi körül, és akkor onnantól az emeléstől függően, de azt végig szoktam ugrani. Tehát te sem szoktál kihagyni akkor? Hát ott meg már szerintem fölösleges egyébként, mert... Sok számít. Mert nagyon sok rajta. Persze. Tehát, hogyha véletlenül úgy viszem át a kísérletet, hogy nem sikerül, és akkor még az a magasság is elveszik, ami előtte van, pedig meg lehetett volna mondjuk harmadikra, akkor azon tud szám, tehát azért az számít, meg azon múlhatnak. Szerintem kísérlettel nyertek már sok versenyt, úgyhogy igen. Úgyhogy nem mindegy. Ezt is egyébként okosan kell csinálni. Tehát, hogyha valaki... Elég nagy taktikai harc van, azért azt látom, hogy most egy versenyen. Igen. Hogy... Hát, hogyha valaki kihagyja a magasságot, akkor annak nagyon biztosnak kell lennie magában. Hát ráfizet, kockázat. Igen, igen. Olyan, mint a kártya. Igen. Mint a póker, ugye, hogy mit vállal el. Igen. Hogy mi következik be. És aztán ugye az is, hogy átviszi a következő magasságra a maradékot, az aztán tényleg egy lapra tesz fel mindent. Az biztos. Na és hát aztán most, hogy ne csak erről beszéljünk átmenetileg. Maga elment egyetemre közben. Igen. És akkor a magasugrás abba maradt? Nem, én egyébként pont ezért mentem ki, hogy folytathassam. És mert én nem szerettem volna azt, hogy nagyon szerettem ugrani egyébként, és akartam folytatni, és úgy gondoltam, hogy egyébként mindig is vágyam volt, hogy én kimenjek Amerikába, meg nagyon már középiskolás koromban is nagyon nézegettem ott az egyetemeket, meg akkor kezdett el így divat lenni, hogy sokan kimennek sportösztöndíjjal, és ott végzik el az iskolát, és akkor én már akkor így szemezgettem vele, hogy mi lenne, hogyha, és akkor egyszer csak elhatároztam, hogy jó, akkor ez lesz, és én is oda szeretnék egyetemre menni, és hát ezzel együtt, tehát ez volt az egyik cél, a másik pedig az, hogy ugye folytathassam az ugrást, ami kint azért is szerintem eléggé kedvező, mert az egyetem mellett, az egyetemi csapatba lehet ugrani, és ott lehet folytatni a sportot, és ott ugye össze vannak hangolva. Tehát az egyetemi, a tanulás és az edzések, azok egymás mellett mennek. Itthon nem biztos, hogy ezt mindenki meg tudja csinálni egyetem mellett, hogy még lemenjen edzésre. Hogyha mondjuk tehát sok nagyon a tanulás, meg akkor ott azért elég sokan elakadnak egyetem mellett. Hát jobbára nincsen tekintettel az egyetem hát, arra, hogy igen. Az illető ugrik-e, fut-e, vagy mit csinál. Persze. Úgyhogy most szerintem... ugye eleve megpályázott egy kifejezetten sport igen, lehetőséget igen. Azzal, hogy ilyen és ilyen eredménye van. Mit tudott akkor kínálni az amerikai? Hát engem úgy kerestek meg egyébként, meg ezt úgy szokták csinálni, hogy átjönnek Európába az amerikai edzők, és akkor kinézik azokat az embereket a világversenyen, ilyen junior világbajnok, vagy éppen hogy milyen világverseny van abban az évben, arra elmennek, kinézik azokat, akik nekik így szimpatikusak az eredményük alapján, és őket megkeresik levélbe, szóba, akármi, és felajánlanak nekik egy ösztöndíjat az egyetemre, és akkor hát itt vagy elfogadják a sportolók, vagy nem, és akkor ez tehát nem egy olyan bonyolult dolog, de egyébként nézni is lehet. Tehát lehet nekik írni. Tehát az történt, hogy egy amerikai edző megkereste. Uh-huh. Igen, igen. És hol látta a ifjúsági világbajnokságon, vagy hol? Hát nem is tudom, hogy hol voltam. Egyébként több helyről megkerestek, nagyon sok levelet kaptam.
Aztán először én még egy évet, érettség után egy évet még itthon voltam, én jártam TF-re is egyébként egy évig, és csak utána mentem ki, mert ahhoz, hogy valaki kimenjen Amerikába egyetemre, ehhez le kell tenni egy hát ilyen angol nyelvű, olyan, mint hogyha egy érettségi lenne, tehát a kinti amerikaiaknak az érettségi, ezt nekik is le kell tenni középiskola nem csak után. A nyelvből, hanem tanulmányi matek. Szintje az, igen. Ami itt az érettségi? Igen. Aha. És ugyanígy van matekból, szövegértés, tehát ilyen irodalom, nyelvtan, ezt a vizsgát meg kell csinálni, nekem ez először nem sikerült. Igen. És akkor ez alapján, mert ugye, tehát azért azt kiszűrik, hogy ki, tehát egy egyetemet nem lehet nagyon úgy elvégezni, amikor valaki nem beszéli a nyelvet. Egyébként én annyira nem beszéltem a nyelvet, amikor kimentem, tehát mázlim volt ezzel a teszttel is, mert átmentem rajta, aztán teljesen más a helyzet, amikor valaki ott van abban a közegben, és ugye azért beszélni kell, meg más a nyelvhasználat. Aztán hát mégis sikerült, úgyhogy megtanultam angolul is a végén, úgyhogy igen, 4,5 évet voltam kint egyébként. És volt valami megadott kötelezettsége az egyetemmel szemben, amit a sporttal teljesített? Nagyon sok volt, nagyon sok ilyen volt. A tanulmányi szintet is megszabták, tehát hogy például? Edzésre csak akkor lehetett jönni, hogyha nem állok bukásra semmiből például, tehát meg volt adva, hogy az átlagnak mennyinek kell lenni, tanulmányi átlagnak, és akkor lehetett csak edzésre jönni, mert azt mondták, hogy ugye az a legfontosabb az edzés mellett egyébként, és ezen egy pillanatig várjon, ez azt jelenti tehát, hogy rögtön nem is sportolhatott? De igen. Tehát ott kellett teljesíteni egy szemesztert. Hát miből állapították meg az átlagát? Folyamatosan nézték egyébként, mindig kaptunk minden hónapban, azt hiszem, vagy két havonta kaptunk ilyen kis lapot, alá kellett iratni a tanára, hogy minden rendben van, vinni az edzőnek. Az egy ilyen igazolás volt végül is, hogy járok órára például, írom a dolgozatokat, minden rendben van, és akkor ebből az edző tudta, hogy ez így oké. És ezen a réven lehetett edzeni. Uh-huh. Igen. Úgyhogy itt összejátszották egyébként az edzők meg a tanárok a dolgot. Uh-huh. Ezen kívül egyébként versenyekre volt kötelező, tehát olyan versenyekre, amit az edző megszabott, nem is tudom, ott is van csapatbajnokság, ott annak nagyon nagy szerepe van egyébként ott az egyetemi. Hát egyetemek között majdnem minden sporttal. Igen, hát majdnem, hogy az ott a legfontosabb verseny nekik egyébként, mert ott tehát az egyetemnek az a dicsőség, ugye nekik az a lényeg, hogy ők legyenek az elsők, és akkor egy csapatversenybe kell részt venni, ez kötelező volt. Ott egyébként még hármast is kellett ugranom, Gerejt is hajtottam, ott mindent kell, akármit mondtak, ott azt kellett csinálni. Azt annyira nem mindig szerettem, így a magas mellett, de ezek egyébként ilyen kötelességek voltak. Mellesleg az lett az edzője, akinek a levelére reflektált? Igen. Az ő kezébe igen. került. Igen. És mi volt a változás? Lehet-e mérni, hogy a hazai és a kinti nagyon lehetőség? Nagy volt egyébként, meg én úgy 20 éves voltam, amikor kimentem, úgyhogy minden egyébként így megfordult, meg úgy elköltöztem otthonról, akkor, tehát azért nagyon-nagyon sok minden változott. Nem is tudom, hogy edzésben annyira, de nem szabad ilyet mondani, de annyira nem értett hozzá az edző, amit így csinálni kéne egyébként. Nem csak velem, így a többi csapattársammal se nagyon. Mondja. A kinti. Igen. Mert teljesen más szisztéma szerint készülnek. Tehát ott úgy történt az alapozás, például, hogy 30 fős csoport, rúdugró, sprinter, távolugró, 400-as együtt készül. Mindenki ugyanazt az alapozást csinálja, tehát ugyanazt az edzés munkát végezzük, és akkor ebből utána, amikor kezdődnek a versenyek, akkor ezekből így specifikusan
vannak külön edzések. És, de ugye erre egy edző van. Tehát egy edző csinál mindent, ami az összes számot. És nem mindig értettem vele egyet egyébként, mert nagyon sokszor a magas... Tehát annyira rúdugró volt az edzőm egyébként, annyira nem jó, annyira nem jó eredménnyel, de rudat ugrott, és a magasugráshoz semennyire se értett szerintem. Aztán úgyhogy nagyon sok minden ezért se változott, mert voltunk, illetve elég jó kapcsolatba kerültünk második évre, amire kim voltam, és meg lehetett vele beszélni nagyon sok mindent. Tehát én az itthoni edzésmódszerekből, edzéstervekből nagyon sok mindent vittem neki, és mutattam. És használta? És ő használta. Tehát nekem egyébként szerencsém volt, mert nagyon sok egyetemen nem így van. Tehát ott az edzőt nem nagyon szokta érdekelni, hogy most kinek mi a hasfájása. Ott az van, amit mond, de itt meg mázlim volt, mert lehetett csinálni, amit, mert rájött egyébként elég hamar, hogy én nagyobbat ugrok, hogyha ezt csinálom. Tehát nem volt egy ilyen, azért én addigra már tehát specifikusan készültem előtte itthon, úgyhogy nagyon sok olyan gyakorlat volt, amit ő még hallomásból se ismert, és akkor mutattam neki, mert és akkor az segített, úgyhogy... Úgyhogy sikerült egy ilyen együttműködést így kialakítani aztán így a végére. És el is végezte az egyetemet, és mi a diplomája? Grafikus dizájn szakon végeztem. Teljesen más a sporttól, ez egy ilyen mellékvágány, teljesen. Hát nem tudom, valószínűleg azért, mert én nagyon szerettem, hogy egy kicsit félre lehet tenni így az edzést, és hogy egy kicsit mással. És ez egyébként jót tett, hogy egy kicsit mással is foglalkoztam, mint amit tehát amúgy. Megtanultam? Igen. Igen. Tehát nem volt másodrendű a sport? Nem. Egyáltalán nem. Csak szerettem, hogy egy kicsit kikapcsolt mind a kettőből. Tehát amikor edzésen voltam, akkor ez kapcsolt ki, amikor meg órán, akkor ugye az edzésen nem. Most már körülbelül 2 éve itthon van. Igen. Használta valamire? Nem. Nem. Na jó, hát most a magasugrás. Ne haragudjon, Katalin, hosszabb időre cserben hagytam, de ugyanezt szeretném hallani. Most tulajdonképpen ebben azért nyilvánvaló, hogy sok minden kisejlik, hogy amikor maga annyi idős volt, vagy közelítőleg, vagy a pályája, a magasugró pályának ugyanezen a szakaszán haladt, akkor hogy zajlott az élete egyébként? Tehát akinek nem volt még akkor lehetősége, hogy megpályázzon amerikai ösztöndíjat, föltételezem. Nem, nagyon messze voltunk, tehát most sokkal nagyobb lehetőségük van a fiataloknak. Hát nekünk a sport. Tehát nekünk a sport volt az az egyetlen olyan lehetőségünk, amivel egyáltalán kijuthattunk a világba. Tehát azért ez nálunk más motiváció volt, mint most van nektek. Tehát hogyha valaki mondjuk külföldre akart jutni, vagy tehát ez az egyetlen motiváció volt, hogy csak így mehettünk a 70-es évekbe külföldre, és azért ez nagy motiváció volt, mert én látom a saját gyermekemen, nekem a fiam, van egy 21 éves fiam, aki szintén sportol, és ő most egyetemista Pécsen, testnevelés edzői szakra jár, és nem tud edzeni. Tehát annyira nem adja magát most az iskola hozzá, hogy ő az edzése nem is... Nem segít. Nem segít. Nem segít. Egyáltalán nem tudja úgy beosztani az órarendjét, hogy ő el tudjon menni edzésre, tehát nagyon sokat ki kell hagynia, meg olyan órarendje van, hogy már este 6 után már egyáltalán hulla, tehát nem is tudja ezt csinálni. Tehát azt látom, hogy most nem partner ebbe az egyetem. Nagyon sok egyetem. Tehát ezért is az egyetemen, aki elvégzi, vagy közben sportol, azért ott nehéz itthon, ezt te is említetted. És hát nekünk akkor, ugyan a TF-re jártunk, tehát a TF-en volt az edzőm, de akkor úgy voltunk vele, hogy leérettségiztünk, és a sport, csak a sportnak éltünk. Tehát mi akkor azért az napi 2-3 edzéssel készültünk, nagyon sokat edzettünk. Tehát mi éjjel-nappal edzőtáborban voltunk, nem volt ilyen nagy szabad világ, tehát nekünk csak a sport volt. Akkor azt mondta, akkor az úgy működött, hogy volt az egyesületünk, én a Tatabányánál voltam, és akkor kaptunk egy ilyen sportállást. És amiben nem kellett bemenni. Amiben nem kellett dolgoznunk, tehát csak a sport volt a tulajdonképpen a hivatásunk, és ezzel foglalkoztunk. Hát ezért is nagy törés az akkori sportolóknak utána a hétköznapi élet.
ugye, aki vagy nem végzett egyetemet, vagy főiskolát, utána megállni a helyét a hétköznapi életben, nagyon sok sportol el is kallódik. Nem, tehát tudja, nem tudja, mihez kell. De mert van egy rendszer éveken keresztül, és utána ez vége. Tehát be kell illeszkednie neki a hétköznapi életbe. Hát nekem is így volt, én azért 92-ig sportoltam, tehát addig csak a sportnak értem, és utána, hogy mit fogunk csinálni. Tehát mi mihez kezdjünk, és akkor vállalkoztunk. Semmi más végzettsége nem volt? Érettség. Hát akkor elvégeztem ilyen kereskedelmi, üzletvezetői, vendéglátó, becsűs, amit minden. Aztán az értékesítésbe helyezkedtem el, mint üzletkötő, és a mai napig ezzel foglalkozom. Úgyhogy nehéz akkor ott a sport után tehát váltani. De viszont abban az időszakban, amiről a Barbara beszélt, tehát ő egyetemen volt és ott sportolt, sőt az egyetemnek fontos volt, hogy sportol. Abban az időszakban akkor maga kizárólag a sporttal kellett, hogy foglalkozzon. Igen, csak a sport volt, igen. És voltak, hogy mondjam, mércék, amelyek szerint a juttatás is változott. Igen, tehát akkor nálunk volt ilyen, hogy első osztályú szint, most nem tudom, hogy van-e, aztán nemzetközi szint. Tehát ahogy a Barbara is mondja, hogy neki kvótát kellett, hogy meglegyen az olimpiára, nekünk nem volt ilyen. Nekünk szintet kellett ugranunk, egyszer, kétszer, háromszor, négyszer. Tehát azon az éven, tehát az, hogy előző éven ilyen nem volt, hogy én nyugodtan tudjak készülni, minden évben megméretés volt, és kemény is, mert nagyon sok magasugró volt akkor, mikor az én időben, akik 190 fölött ugrottunk, itthon Magyarországon is. Tehát volt, hogy selejteznünk kellett, szétugrás. Volt olyan, hogy három magasugró képviselte Magyarországot egy világversenyen, mert annyi jó magasugró volt. Mátai Andrea volt, a Juha Olgi, akkor volt, sajnos már nincs köztünk, Sámuel Edith, Rudolf Erika, igen, Béla Emese, tehát nagyon sokan voltunk akkor, akik így 190 fölött ugrottunk. Tehát tulajdonképpen nem is tehetett volna mást ez az egy lehetőség. Nem, igen, igen. Tehát nekünk mindig úgy kellett készülnünk, hogy alapozás, és akkor a szint, hogy te volt két-három verseny, ahol szintet lehetett ugrani, nekünk azon kellett teljesítenünk, hogy esetleg a világversenyre kijuthassunk. Tehát ez volt a stressz benne, hogy annyira kellett azzal készülnünk, hogy igen, pont ott, abban a pillanatban, azon a versenyen, és hogyha ott rossz idő volt, vagy nem volt olyan formában, akkor esetleg volt még egy-két lehetőségünk. Igen, szóval ugyan a Barbara is azt mondja, hogy azért ellenőrizték, hogy hogyan halad az egyetemen, és hogy elvégzi a szükségeset, de itt meg az volt a kényszer, hogy teljesíteni kell a sportban. Igen. És ha mondjuk az jutott volna eszébe, hogy hát én most nem akarom, egyetemre szeretnék menni. Hát akkor is jártak egyetemre. Tehát jártak, mert ebben ezért. Persze, a TFN. Tehát én ezt most utólag bánom, hogy én akkor nem végeztem el, mert biztos, hogy belefért volna, de nehéz volt. Tehát aki TF-re járt, vagy egyetemre, akkor ott azoknak azért az a pár év kiesett. A sportból? Igen, mert elég kemény felkészülés. Tehát nem tudott kétszer edzeni, nem tudott edzőtáborokba menni. Mi azért sokat voltunk edzőtáborba, azért ott egy nyugodt körülmények között csak az volt a dolgunk, hogy edzünk. Pihenjünk és edzünk. Mint a mai világban azért annyira nyitott a mai világ, hogy sok minden más zavaró tényező van. Tehát nem biztos, hogy csak a sportra tud koncentrálni, mert mondom, hogy saját fiamon látom, hogy minden más jön, és azért ha egy valaki valami eredményt akar elérni, akkor én azt gondolom, hogy csak a sportra szabad neki. Tehát hát most lehet... már az megköveteli. Igen. Ugye? Igen. Nem tudna más csinálni, mert azért kérdeztem, hogy a dizájnt használja, meg nem. A grafikát. Hát, hogyha valaki eredményt szeretne elérni, akkor az ilyen éjjel-nappal csak ez van. Tehát az szerintem... Az a baj, talán legfőbb baj az éppen, amit a fiával kapcsolatban is mond, hogy arra kényszerül, hogy ott álljon tétován, amikor egyszer csak a sport talán már nem tehet semmit, mert elmúltak az évek. Igen. És azért az megnehezíti. Amint, hogy magának sem lesz könnyű elővenni, hogyha a dizájnban és a grafikában akar, nem? Nem lesz, hát.
Éppen a minap találkoztam egy volt kolléganőmmel, akinek például az a foglalkozása, hogy pontosan ezeket a sportolókat, akik abba hagyják a sportot, magas szinten sportoltak, és egyszerűen nem tudják, hogy most hogy kell nem csak a szakmát, igen, hanem az élet egyáltalán. Pontosan. Én ezt el is hiszem, és nagyon, nagyon sok olyan sportársam is van, aki erre rá is ment, mert nem tudta mit kezdeni. Tehát vagy az alkoholhoz nyúlt, vagy olyan dolgokhoz, ami utána kész, vége. Tehát nehéz. És az a baj, hogy nem is volt segítség. Aki abba hagyta a sportot, hogy esetleg valamilyen segítséget kapjon, vagy kapjunk. Na, menjünk vissza a magasugráshoz. Megítélése szerint volt-e még magában centiméterben kifejezhető lehetőség? Hát ott, mikor a 99-et ugrottam, utána a 2-0-1, akkor volt a világcsúcs kísérlet, ott nagyon kevés hiányzott ahhoz, hogy én azt láttam ugrom. Egyébként filmet. Tehát ott igen, sajnos abban az évben én megsérültem. Tehát nekem egy Achilles részleges szakadásom volt, és akkor meg is műtöttek, akkor még voltam egy-két világversenyen, de megműtötték az Achillesemet, nem is itthon, hanem külföldön, mert ugye itthon akkor még nagyon kezdetleges volt az Achilles műtét, és nekem erre ráment 2-3 évem. Tehát jött a 84-es ugye olimpia, arra készültünk, és hamarabb elkezdtem vele, mint ahogy szabadott volna. Szintén beszakadt. És bocsánat, megmondja, ha kérdem, hogy azt mondja, hamarabb elkezdte, önszántából vagy kényszerből? Kényszer. Muszáj volt. Muszáj volt elkezdeni, hogy az olimpiára fel tudja készülni. Tehát még több idő kellett volna arra, hogy esetleg rendbe jön. Maga döntött el, vagy pedig hát azt mondták, hogy... Hát ezt nem, tehát nem mondta ezt nekem semmi, ezt én akartam így. Tehát azt is gondoltuk, hogy jó a lábam, hát készültem is, tehát hiába nem volt teljesen tökéletes, de azért egy olimpiára az ember kockáztat. És akkor, mikor kiderült, hogy mégse, hát akkor abban az évben újra megműtötték még egyszer az Achillesemet, mert akkor azt mondtam, hogy na, akkor most tegyük rendbe. És az nekem azért 2-3 évenbe került, mert még 1986-ba kerültem újra vissza, de akkor már más edzővel is, mert azért én szabadtéren is ugrottam 198-at még. Az Achilles műtétem után, ami elég ritka dolog, hogy még kétszeri Achilles műtét után még valaki bármit csináljon. Ez egy tipi, de azért elég gyakori a magasugróknál valamiért. Hát olyan nagy terhelésnek voltunk kitéve szerintem, meg most igen, is, hogy egyszerűen ezt nem bírják az izületek meg azt. Meg az az igazság, hogy akkori orvostudomány olyan kezdetleges volt az Achilles műtétekbe itthon, tehát nem, sokáig azt mondták, csak be van gyulladva. Tehát nekem azért Finországba kellett mennem, hogy megállapítsák, hogy részleges szakadásom van. Tehát, azért még most sincsen egyébként ez. Nincs ennyire rendben. Nem. Most sincsen mi? Nem, hát azért még nem azt mondom, hogy kezdetleges, de még nagyon sok mindenre most se tudják, hogy, uh-huh, hogy mi, micsoda, tehát utána, az. Tehát inkább a műtét utáni rehabilitáció, uh-huh, az, ami nem volt akkor, ami ugye ahhoz kell, hogy az ember vissza tudjon kerülni, vagy vissza tudjon térni hozzá. Hát az valószínűleg egy tudomány, hogy fokozatosan, igen, hogy lehet valamit, igen. Ne terheljék túl, de... De mégis az a határ, hogy tehát hosszú éveken keresztül utána nekem, tehát nem volt tökéletes sose a lábam. De azért az emberben benne van egy olyan, hogy igenis, még egyszer ad egy esélyt. Edzésen ugrott-e 2 méter fölött? Nem, sosem. 2 méterekre ugráltam, de sosem sikerült. Tehát nem is volt az a cél, hogy nagy magasságok. Nem. Ahhoz kellett gondolom az, amit csak a verseny tud nyújtani. Igen. Nem tudom, én az a típus versenyző voltam, hogyha edzésen jó formában voltam, tehát sokat ugrottunk, és mondjuk egy 190 fölötti edzés eredményeim voltak, akkor biztos volt, hogy akkor versenyen, akkor jó formában vagyok. De hát sajnos 2 méter az nem sikerült. Hát látja, 34 éve él a csúcs. Hát nem tudom, nekem egyébként ez az edzésen én is, amikor jó formában vagyok, és tudom, hogy versenyen is jól fog menni, akkor olyankor edzésen előtt én is
magasabb, tehát nagyobb magasságokon ugrok. Amúgy meg nagyon sokat szoktam technikázni ki alacsonyabb magasságon, meg... Bocsánat, azt is, ha hajlandó is lehet megmondani, nem titokként, hanem hogy meg lehet fogalmazni, mi az a technikázás, mi a magasugrásnak a technikai rávezetője? Hát ott elég sokat el lehet egerészni szerintem, ott a nekifutással, gyakorlatok. Ritmus gyakorlatok. Tehát nem a nekifutás, meg ilyesmi. Hát hanem... nem kimondottan, a nekifutásnak is azért működnie kell, tehát elég elég dinamikus igen. Nekifutás. A mi időnkben is ez már, mondjuk azt hozzátartozok, hogy én elég dinamikusan futottam neki, de nem mindegy a lendítés, a szög, a dőlés, tehát ilyen rávezető gyakorlatok, ilyen kicsi apró gyakorlatok, amiről az emberbe bele kell, hogy rögződjön, és akkor abból, ha sokat csinál napi, akár 200-300, akkor azért az úgy belerögződik, hogy mit kell csinálnia. Igen. Tehát mikor ott a léc előtt egy világversenyen bedőlnek, állott és próbálja a lábát, akkor ő arra koncentrál, hogy az a mozgás visszajöjjön neki. Csak hát ezt nekifutásból is ugye sokat kell gyakorolni, lendületből, igen. Azért az. És akkor, amikor nekifut, ezt mind a kettőjüktől kérdezem, és éppen eldobban, tehát elindítja az ugrást. Tudja már akkor, hogy eddig ez rendben van? Nem biztos. Vagy érzi a fordítottját, hogy túl közel vagyok, vagy... Azt esetleg lehet érezni, igen, de attól még egy ugrás az... Meg az lehet meg menteni. Lehet. Mert ott azért még ott lehet tehát ott még lehet javítani, körülbelül ezt akartam kérdezni. Persze. Nem biztos, hogy tökéletes technika kell ahhoz, hogy valaki nagyot ugorjon. Mert vagy pedig van olyan, hogy igen, tehát van, amikor az ember annyira tud menteni. Mondjuk én nem voltam egy ilyen nagy homorítós típus, mint ami ne, mondjuk én te. Igen, te én igen. Tehát én nem olyan látványosan ugrottam. De amikor ugrottam, akkor a léc fölött már igen, de van, aki olyan szépen ugrott, hogy meghajlott a léc fölött. Tehát ez csoda volt. Én nem is értettem, hogy az hogy tudja. Hanem nekem pontosan az volt, hogy én elég dinamikusan futottam neki, és tehát ezért kell sokat gyakorolni, hogy az emberbe ez belerögződjön. És rossz, ha egy kicsit nincs jó állapotban, vagy nincs formában, vagy nem tökéletes a technikája, tökéletes, akkor is meg lehet menteni ugrásokat. Igen. Nagyon sokszor volt én egyébként, hogy meg volt a magasságom, átugrottam, de mégis én kaptam ki az edzőtől, hogy dehogy. De az a technika, hogy az borzasztó volt. Mondta, hogy nagyon jó, megvan az ugrás, de ezt a következőnél ne így. Tehát, hogy meg lehetnek a magasságok igen, attól függetlenül, igen. Hogy nem jó technikailag, meg rengeteg hiba van benne. Ez meg szerintem ilyen erőkérdése is. Tehát, hogy ki mennyire erős, tehát akkor... Erőből is meg lehet oldani sok igen. mindent. Igen, hát ezt akartam tulajdonképpen tudni, hogy valaki nekifut, és egyszer csak érzi már, hogy ez már nem lesz jó, és már nincs mit visszacsinálni. Tehát ezek szerint korrigálni lehet közben is esetleg. Igen. Hát mondjuk ezek nagyon gyors, tehát azért az ilyen pillanatok alatt lemegy egy ilyen ugrás. Tehát ott a végénél, amikor már megvan a felugrás, ott ugye azért annyira sok idő nincsen gondolkozni rajta, hogy most... Erre tornázok. Hát rengeteg eleme van, rengeteg hülyeséget mondok. Van néhány eleme, amit a hozzá nem értő is megfigyel, hogy átment a léc felett, és akkor a alsó lábszára az, ami leüti. Igen. Tehát még nem ott forog. Is, ott is nem benne forog, kell, forog, hogy le, igen. Tehát tulajdonképpen az ugrás egy ilyen patkó alakú. Igen. Gyakorlat, ugye? Nem? Igen. Hogy elugrom, és hát az pontosan kell az, hogy esetleg a nekifutásnál nem úgy lendített, vagy ott maradt igen. a lába, vagy nem ezek, forgatta meg. Tehát ezek már... Ezek még az ugrásból is jöhetnek egyébként, hogy nem feltétlenül azért, mert ő nem húzta át ott a lábát, hanem nem úgy abban a helyzetben ugrott el, és akkor nem ott vette a lécet, ahol kellett volna. Nem, vagy a magasság, igen. És abban is látok, legalábbis én beszélem, hogy látok különbséget, hogy más-más szögben futnak neki a lécnek. Tehát van, aki meredekebben megy neki, és előtte kanyarít nagyot, és van, aki egy viszonylag egyenesebb útvonalon. Igen, igen. Hát az ívet nem mindenki úgy futja meg.
Azért ebben nincs előírás, úgy értem, nem szabály, hanem hogy nincs amelyik a leghasznosabb. Nincs. Ez ki maga, igen, kinek saját stílusában. Meg ez sokszor szerintem magasságtól is függ. Igen, hogy kerülsz oda a létszel, igen. Ki mennyire. Hát én emlékszem rá, és na, akkor a sztori, de amikor a Fosbury ugrott Mexikóban, hogy micsoda döbbenet volt. Csoda, hogy került. És én delfinugrásnak neveztem, én közvetítettem, igen. És delfinugrásnak neveztem, mert eszembe jutott, hogy ezekben a delfináriumokban ugye ugratják léc felett, és a hátán ugrik, tehát úgy ugrik, mint a Fosbury. Hogy aztán kilátta a másikat, nem tudom, de minden esetre ugyanaz a mozdulat. És aztán itt Fosbury flop megmaradt, lett. Igen, hát ő azt mondta, hogy megmutatom a világnak, és megmutatta, és igen, azóta is ez van, igen. Igen, tehát mert soha nem jutott senki eszébe, hogy fejjel előre ugorjon át egy lényeg. Ez egy teljesen lehetetlen föltételezés, pedig mégis így van, hogy a feje megy át az embernek először a lényegzőre. Na és amit kérdeztem az előbb Katalintól, az tulajdonképpen ugyanezt nem tudom kérdezni, de hasonlót igen, hogy mennyit érez még magában, lehet-e körülbelül elképzelni, mennyit lehet még javulnia? Hát szerintem egyébként, nem tudom, hogy kinnél, mert szerintem ugrónknál ez a 2 méter, ez ilyen álomhatár, hogy az egy ilyen lélektani határ is lenne, vagy nem tudom, de szerintem benne lehet egyébként. Tehát ez a 2 méter közeli eredmény, én nagyon szeretném, hogyha odáig sikerülne esetleg elmenni. Úgyhogy ezek ilyen belülről is, ilyen, még így kimondani is ilyen. Hát biztos mindenki, ha magát is lehetett, de mondom, ugyanez körülbelül. De azért, hát meg erről szólt, tehát azért feszegetni kell így a határokat. Hát így van, ugye, van egy álomhatár. Mindig van feljebb, magasugrásnál meg főleg, úgyhogy szerintem az a... Na most elkövettem azt a tapintatlanságot, hogy a termetével itt kipécéztem az elején. Mondja meg nekem, hogy mik azok az alkati előnyei. Mert bizt nyilvánvalóan van, ami hát, alkalmassá teszi. Magasugrónak gyors vagyok, nagyon. A sprinterhez kevésbé, de egyébként elég gyors vagyok és erős. Tehát ezt a kettőt, hogyha el tudom találni úgy, azt hogy az erő is meglegyen, gyors is legyek, akkor ugye ebből a sebesség, tehát nagyon gyorsan neki futásom a többiekéhez képest egyébként, és ugye ehhez meg jön az erő, hogy a végén azt az utolsó lépést, azt ott egy olyan támaszt tudjak csinálni, hogyha azt meg tudom fogni, akkor abból megy fel. Tehát gyakorlatilag semmit nem is kell csinálni, mert ugye az a gyorsaság az átmegy felfele. És ez egyébként, meg én például homorítok a léc fölött, azért eléggé, tehát ezek a dolgok, ezekkel lehet szerintem kompenzálni azt, hogy kevésbé vagyok magas, nem mint a többiek. Igen. Mondjuk a Blasics. Igen. Tehát azért neki nem mindegy, hogy 195 centiről nézem a 2 métert, vagy 173 centi, bocsánat, de nem bántani akarok. Igen. Tehát a lélek, a biztonság, a magabiztonság is neki. Hát ő odafut, és ugyanakkor a szinte a magasság, mint ő. Igen. Tehát azért ez sokat számít. De milyen érdekes, hogy a rudugrónál már nem. Nem. Mert annak magas, igen. Minden lehető igen, 2 méteres. Igen, de magasugróknál igen, ez biztos, hogy benne van az emberbe. De ha te nem tudom, hogy milyen versenyző, tehát a magasságok soha nem számítottak? Vagy nem, nem szokott. Benned? Nem szokott egyébként. Én versenyen soha. Tehát ott már igen, olyan szinten már van, megy. Hogy ott már megy, igen, ott már az ember neki megy a betonnak is. Igen, igen. Ott mindegy, mire teszik. Tehát én ugyanígy voltam ezzel Milánóban, tehát mindegy, mire tették volna a lécet akkor is. Tehát mondjuk nekem hozzátartozik, hogy én elég körülményesen kerültem ki Milánóba. Tehát ezt már sokszor elmondtam, de nem tudom, hogy elmondhatom-e. Még nem tudja minden új szület. Én nyugodtan elmondom. Tehát
Ennek is tudható szerintem az eredmény, hogy én ott egy olyan megnyugvást éreztem, tehát a balesetet szenvedtek kimenni. Előttem, tehát nem akartam kimenni. Tulajdonképpen kértek, hogy menjek ki, mert ugye akik vittek volna Budapestre, akkori párom, ők balesetet szenvedtek, és nem jöttek értem, és már 11 óra volt, és egykor ment a repülő, és mondtam, hogy hát én így nem tudok, tehát elég komoly sérüléseket szenvedtek, és mondták, hogy jó, akkor taxi, Budapest, reptér, és akkor kérte akkori Bakai József volt a vezetőedzőnk, hogy menjek ki, mert akkor már tudtunk annyit, hogy rendben vannak, tehát olyan nagy baj nincs. És hozzátartozik, hogy az edző meg kiutazott közben vonattal, tehát nem tehettem igazából. Tihanyi volt. Tehát ő 80-tól ő volt az edzőm, tehát nem tehettem meg azt, hogy ő kiment vonattal, kiutazott, és én meg nem megyek ki. Tehát, és akkor, amikor kiértem, akkor jött, akkor még ugye fax, telefon, hogy minden rendben van, semmi baj, és szerintem ez egy olyan stresszt vett le rólam, vagy egy olyan megnyugvást, hogy mindegy volt, hogy én hol vagyok, vagy ki van előttem. A nagyobb krízisen igen, túl volt. Igen, tehát biztos, hogy ez is közre játszott benne, úgyhogy tehát akkor úgy voltam vele, hogy... A Ulrike Meyfarth akkor már híres ugró volt? Igen, akkor 10 év után visszatért, 82-ben. Ez a visszatérése. Ez a visszatérése, igen, ugyanis igen. Ő 72-ben a olimpiabajnok volt, 16 igen. évesen, és akkor 10 évig azt se tudtuk, hol van. Tehát egyszer nem csak nagyon. Megjelent. És egyszer csak megjelent ő akkor itt Milánóban, és abban az évben ő még világcsúcsot ugrott, akkor 2-0-4-et. Hmm. Athénben volt egy Európa-bajnokságunk, akkor ő ott 2-0-4-et ugrott. Tehát ő, az volt neki a nagy visszatérése. Ugye akkor még volt NDK-NSK, voltak az NDK-sok, és ő akkor volt egy nagy visszatérő. De hát ő is 185 centi magas volt, tehát ő se volt egy alacsony és erős. Itt most már csak Barbara képviseli a magasugrókat majd hát Rióban. Sajnos egyébként, mert én nagyon szeretném, hogyha többen lennénk, meg azért nem annyi. Tehát itthonivel én örülnék neki, hogyha lenne több magasugró. Igen, tehát elég azért... szomorú volt a bajnoki sorrend látványa bizony. Nem azért, mert hogy most nem szeretnék nyerni, vagy persze, nem tudom, csak hogy ugye egymást is húznánk, meg... teljesen más úgy versenyezni, hogy van egy verseny. Persze, tehát... persze. Hát, ha így történt, akkor is sikerüljön jól. Köszönöm szépen. És Katalin, nagyon köszönöm, hogy eljött. Én köszönöm. Hölgyeim, uraim, hát ez volt a magasugrás. Férfiaknak ugyanilyen, úgyhogy arról most már nem beszélünk külön. Viszontlátásra.